Üdvözlöm Önöket, ez az Ősök tere. Német merénylet, emberi hiba, a géptípus problémái vagy végzetes körülmények egybeesése okozta a nagyreményű kormányzó helyettes halálát 70 évvel ezelőtt. Erre keressük a választ vendégeimmel, Olasz Lajossal és Béstenge Csabával. Kezdjünk. 70 évvel ezelőtt indul utolsó bevetésére Horthy István a keleti fronton. A jövő reménységét tragikus kimenetelű repülőbaleset éri. A frissen megválasztott angolbarát náci ellenes kormányzó helyettes gépe nem alkalmas hadászati célra. De már a korban felreppen a hír, hogy a Gestapo szabotázsa miatt csapódik földbe az olasz gyártmányú héja. A szándékos műszaki hiba és a rosszindulatú feltételezések helyett valószínűleg több körülmény végzetes egybeesése okozza a tragédiát. Szerencsétlenség. Horthy István repülőbalesete. Horthy István ígéretes műszaki karriert futott be, csak egy-két példa: 39-től a MÁVAG vezérigazgatója, 40-től a MÁV elnöke, majd 41-től államtitkár is. Vajon mi a magyarázat ennek az álláshalmozásnak itt a 30-as, 40-es évek fordulóján? A MÁVAG is és a MÁV is az ország legnagyobb üzemei mellett hadiüzemek, tehát alapvetően politikai szerepe is van ezeknek a cégek vezetésének. Megbízható emberek, olyan emberek, akik nyelveket beszélnek, olyan emberek, akik látták a nyugati gazdaság működését, ilyen emberek tudnak a leghatékonyabban működni ezeknek a cégeknek az élén. Így került képbe Horthy István. Amikor 1942-ben egészen konkrétan a második törvénycikk alapján az Országgyűlés összevont házában közfelkiáltása a kormányzó helyettessé választják Horthy Istvánt, akkor miért ő ráesett a választás? Miért őt jelölték ki Horthy Miklós, a betegeskedő Horthy Miklós utódjának, vagy kiszemelt utódjának? Hiszen, ahogy ön is elmondta, inkább műszaki pályát futott be. Politikai előéleten nem nagyon volt. Kormányzó helyettesnek olyan ember kellett, aki élvezte a kormányzó teljes és feltétlen bizalmát, aki mögött a társadalom fölsorakozott, aki a mérsékelt, angolbarát vagy nyugatbarát politikai erők számára meghatározó személyiség lehetett, aki a háborúban igyekezett a magyar erőket megőrizni, és akit mindennek ellenére, ha nem is nagy örömmel, de a németek is elfogadtak. Horthy István volt az egyetlen ilyen szóba jöhető jelölt. 1942 májusa, nagyon érdekes fejlemény, talán a közvéleményt is meglephette az, hogy a néhány hónapja kormányzó helyettesi tisztséget betöltött, egy közjogi méltóságot betöltő Horthy István 39 évesen jelentkezik önként a frontra, és tartalékos vadászpilótaként a keleti harcvonalra érkezik. Miért volt erre szükség egyáltalán? Így van, Horthy István 1926-ban kezdte ugye a katonai repülőpályafutását, ő tartalékos repülőtiszt volt. Azért kérte magát a kivonuló szónoki első vadászrepülőosztály állományába, hogy közvetlenül és harci tapasztalatokat szerezzen. Egyébként ugye nyilván nem lett volna neki kötelező kimenni a keleti hadszintérre. Itt talán azt a két dolgot kellene ezzel kapcsolatban kiemelni, hogy nem volt túl szerencsés dolog, hogy egy ilyen rendkívül veszélyes beosztásba ment ki a keleti hadszintérre, csak nem volt sajnos, aki nemet mondjon neki, mert máshol is tudták volna a katonai tapasztalatait hasznosítani, például egy műszaki tiszti beosztás nagyon jó lett volna neki, amúgy is gépészmérnök volt. Tehát a presztízsét megőrizhette volna egy kevésbé veszélyes állásban, csak utalok arra, hogy szélsőjobboldali politikusok is bevonultak akár jelképes katonai szolgálatra, hogy bizonyítsák a hazafiságukat. Így van. Imrédi Béla is például kim volt tartalékos. Tehát Horthynak is ezt meg kellett lépnie, de vajon ő mi jelentkezett egy olyan pozícióba, ahol a halálveszély mindennapos van? Pont a korábbi képzettsége is gyakorlata alapján, hiszen ő, mint mondtam, már másfél évtizede a légierő tartalékos vadászpilótája volt, csak hát ugye a közjogi beosztása miatt és nagyon fontos pozíciója miatt, hogy úgy kockáztassa az életét, mint a kvázi hétköznapi katonák, ez nem volt egy szerencsés dolog, hogy ezt megengedték neki, csak hát tényleg nem volt, aki nemet mondja. Egyébként emberileg nagyon szimpatikus, vagy nagyon bátor férfi, aki... Hát emberileg teljesen szimpatikus, ugye a beszélgetésünk második felében pont a tragédiáról fogunk beszélgetni, ugye ennek volt ára, ennek a hősiességnek. Mennyire volt gyakorlott pilóta Horthy István? Egyáltalán hol kapott kiképzést, és milyen géptípusokkal repült, hiszen az anekdóta szerint igazából a sportgépekhez értett, és a harctéren szembesült azzal, hogy milyenek a harci gépek, igaz ez? A sportgépekhez értett jelentős civil pilóta teljesítményei voltak, általában leggyakrabban a 39-es bombéi egyedülrepülést szokták emlegetni, ahol mintegy 13 000 kilométert repült oda-vissza egy elég gyengén felműszerezett Aradó 79-es géppel,
de azért ne felejtsük el, hogy mint tartalékos vadászpilótának utánképzésre évenként be kellett vonulni a magyar légierőhöz is, valamennyi rendszeresített vadászrepülő típusát repülte a légierőnek. A fronton ugye azt olvassuk, hogy vadászrepülőjével felderítő gépeket kellett kísérni, ez volt a missziója, 24 bevetése volt, illetve a 25. a halálos kimenetül, erről még beszélünk, tehát 24 bevetésen vett részt előzőleg sikeresen. Ezek közül melyik volt igazából harci bevetés, amikor tényleg légi csatába keveredett, és egyáltalán hogy teljesített ilyen közegben? Igazából mind a 24 harci bevetés volt. Ugye a harci bevetés titulus az, amikor nálunk az éles harci bevetést nem különböztették meg úgy, mint például a Luftwaffe-be, hogy mindenképpen ellenséges légtérbe is be kell repülni, vagy ellenséges repülőgépekkel össze kell csapni. Itt a feladatok, amiket Horthy István repült, ugye kísérőbevetések voltak, illetve saját terület feletti oltalmazó bevetések. A kísérőbevetés az vagy a közelfelderítők, vagy a bombázók kíséretét jelentette. A távolfelderítők olyan mélyen repültek be a szovjet légtérbe, hogy a héják autósugarok miatt ugye nem voltak alkalmasak. A légi harcban részt vett, ez nagyon fontos, mert igen. ugye kortársak azt mondják, hogy igazából minden tiszteletük az ővé volt, de nem volt egy gyakorlott harci pilóta állítólag. Hát igazából minden relatív, hogy ki mennyire gyakorlott, és légiharcban is a mi pilótáink ugye igazán komolyan, elég kevésszer vettek addig még részt. Horthy István egy komoly légiharcot vívott 1942. augusztus 6-án reggel, az is egy közelfelderítő biztosítás volt. Általában ezek úgy zajlottak, a héjáknak a repülési ideje jóval meghaladta a 2 órát, mivel nagyon nagy 670 literes üzemanyagtartályok voltak, ezért a közelfelderítők általában hamarabb befejezték a feladatukat, és akkor még a héják a légtérben maradtak szabadvadászatra kvázi. Ez is egy ilyen bevetés volt, és összecsapott egy jóval nagyobb szovjet vadászkötelékkel a kísérőjével. Egyébként a szovjet források a legjobb tudomásom szerint nem támasztják alá a szovjet gép lezuhanását, de ennek ellenére a bátorság elvitathatatlan, hogy egy jóval nagyobb szovjet köteléket megtámadtak, és egyébként ő maga sem azt jelentette, hogy látta becsapódni a gépet, hanem csak azt, hogy füstölni látta. Ön említette a héjákat, hogy ez volt az a vadászgép típus, amelyen az ő százada szállt. Viszont a visszaemlékezések azt mondják, hogy a pilóták egyöntetően eléggé nem voltak boldogok, ha fogalmazhatok így, hogy ezzel a típussal kellett a fronton szállniuk. Milyen technikai jellemző miatt volt népszerűtlen a héja, és egyáltalán alkalmas volt ez a gép a frontszolgálatra, hiszen vannak olyan pilóták, akik egyenesen kijelentették, hogy ők 41-ben kipróbálták, 42-ben nem szeretnének ezekkel visszamenni. Természetesen, ha a magyar légierőnek Messerschmitt vadászai lettek volna, és a pilóták választhattak volna, akkor a döntés egyértelmű. A magyar légierő kényszerhelyzetben fordult az orosz repülőgépvásárláshoz, nyugatról már nem szerezhettünk be gépet, a németek pedig nem szállították, még a megrendelt gépeket sem, rövid távon szükség volt az olasz gépekre. A héja egy korszerűnek mondható, a korábbi magyar vadászgépeknél komfortosabb, erősebb, nagyobb teljesítményű gép volt, inkább valamelyest kiforratlan konstrukció, illetve az orosz repülőgépgyárak sem a legnagyobb alapossággal készítették el ezeket a gépeket. A pilóták nem pilótabarátnak, egy kicsit kiszámíthatatlannak, nehezebben repülhetőnek tartották, mint esetleg más típusokat. De ettől ez a gép még harci alkalmazásra tökéletesen megfelelő. Mennyire nehezítette meg a pilóták életét az, amit szintén olvasok, hogy ezeket az olasz gyártmányú héjákat utólag páncélozták fel, és visszaemlékezések szerint vagy orr vagy farnehezek lettek, leginkább farnehezek. Például úgy tudom, hogy a 42-es baleset körülményeit vizsgáló bizottság szintén azt állapította meg, akár 70 évvel később egy másik bizottság egyébként, zárójelbe zárva, hogy ez volt az egyik oka a balesetnek. Hogy a pilóták nem voltak felkészülve arra, hogy a páncélozott gépnek a repülési mutatója kicsit mások. Igaz ez? Az utólagos páncélozás nyilván nem tett jót a héjának, ezt mindenki tudta akkoriban is, ugye. A repülőgépnek a tömegközéppontja megváltozott, ugye hátrébb került, és instabilabb lett, főleg fordulókban, de a hadműveleti területen lévő pilóták ezzel tisztában is voltak, és meg volt a kellő gyakorlatuk is már ezen a típuson. Hát például Horthy Istvánra konkrétan kitérve, mert vele kapcsolatban emlegetik néha azt is, hogy nem kapott megfelelő kiképzést, illetve típusátképzést. Hát nem sok ideje volt 2 hónapja, nem? A szolnoki bázisa. Azért ez a 2 hónap az nem kevés, főleg olyan időben, amikor időjárási körülmények és egyéb behatások nem akadályozzák az átképzést. Horthy István több mint 16,5 órát repült a típusátképzése során héjával.
Minden relatív, de ez a szám, ez magyar viszonylatban a típusátképzések tekintetében egy elég jelentős szám. A páncélzottan is repült egyébként? A páncélozottal a végén repült, mert tehát a végén építették be, de Horthy István mintegy 60 órát repült ezzel a páncélozott géppel, javarészt már kinn a keleti hadszintéren, tehát volt ideje bőven megszokni a gépet. Csak hogy ez a 16 óra, hogy egy arányokat tudjak mutatni, hogy az mennyi volt, a 16,5 óra az a típus átképzése, 44-ben átlagban a Messerschmitt típus átképzés 5,5 óra volt nálunk, de Horthy Istvánnak az a századtársa, aki később az első magyar Messerschmitt harci bevetést repült, a Lukács Otto zászlós, 42. októberébe 2 óra 40 perc átképzés időben rendelkezett Messerschmittre. Világos, ez meggyőző adat volt. Most pedig térjünk rá a beszélgetésünk lényegére, erre a tragikus napra, 1942. augusztus 20-ára, amikor hajnalban Horthy István elveszti a gépe felett az uralmát és lezuhan. De mielőtt a részletekbe belemennénk, a kedves nézőkkel nézzünk meg egy korabeli filmhíradó részletet 1942-ből, egy-két hónappal a tragikus esemény után. A részlet címe Horthy István emlékezete. Lássuk. Önként ment el a harctérre, hogy ezáltal is világos példát adjon a haza iránti önmegtagadó áldozatkészségre. Önkéntes útján követte szeretett hitvese is. Mindketten bizonyítékát adták, hogy részesei kívánnak lenni a nemzet egyetemes sorsának, 100 és 100 000 véres küzdelmének, egyéni szenvedéseinek és áldozatának. Hősi halála előtt néhány nappal meglátogatta a kijevi Honvéd kórházban vöröskeresztes szolgálatot teljesítő hitvesét. Ez volt az ifjú főméltóságú pár utolsó találkozója. Nagy időkben, nagy sorsfordulón hozta a magyarság jövendője áldozatául kormányzó helyettese ifjú életét. Isten akarta így, és egyedül ő tudja, miért kellett ismét, mint annyiszor már a magyarságnak áldozni legtöbbet. A megszülető új Európában a kardját hősi elszántsággal forgató, s a maga életért, jogaiért, biztonságért küzdő magyarság bizalommal tekinthet a jövőbe. Övé a múlt, és övé a ma. Igazából egy kettős tragédia történt augusztus 20-án, hogyha tudjuk azt, hogy ezen a napon ő már a visszahívó parancs értelmében nem is repülhetett volna. Ő kérte a feletteseit, hogy hagy induljon bevetésre. Valószínűleg a 25. bevetést, egy jubileumi bevetést akart, de mi az oka? Tudják, hogy mi az igazi oka, hogy még egyszer harcba akart indulni? Nem egyszer akart harcba indulni, az volt a terve, hogy még a fronton csapatlátogatásokat végez, amellett lehetőleg hajnalonként harci bevetéseket repül. Ő úgy gondolta, hogy ő azért van kint a fronton, tehát ameddig ott van, addig részt vesz a harci tevékenységben. Ugye a baleset körülményei rengeteg anekdóta látott napvilágot, erről is mindjárt beszélünk, de talán tisztázzuk önökkel, két szakértő, hogy mi is történt a levegőben itt hajnalban, augusztus 20-án, hogy történt a baleset? A Horthy István és a kísérőjének, Nemeslaki Zoltán őrmesternek a feladata egy közelfelderítő repülőgép biztosítása volt ismét, ez egy elég gyakori bevetési típus volt. Ami a tragédiába jelentősen belejátszott, az a ekkor előző nap este kapott parancs volt a bevetéssel kapcsolatban. Igazából folyamatos probléma volt a felderítő, illetve a bombázó kísérések során, hogy a vadászok nem kísérték elég közelről a gépeket, és ezért panaszkodtak a felderítők és a bombázók is. Előző este is panaszkodtak a közelfelderítők, hogy hát ugye náluk a megfigyelőknek az lenne a dolga, hogy a földet figyeljék, nem a légteret mögöttük és fölöttük, ahol a szovjet vadászok jönnek. Nyilván féltek tőlük joggal, mert nem a légiharc volt a feladatuk. Tehát megint már sokatszor kicsit legorombították a vadászokat, hogy közelről kellene kísérni a gépeket, és ezért kaptak egy olyan parancsot, ami szerintem nagyon rosszul volt megfogalmazva és kiadva, hogy a felszállás után azonnal közelről zárkózzanak fel a közelfelderítő géphez. Na most azt tudni kell, hogy ez a Heinkel 46-os közelfelderítő sokkal lassabb repülőgép volt, és ez felszállás után mondjuk egy olyan 280 km/h sebességgel emelkedett, és volt ugye 200 méteren. Most mellé fölzárkózott a vadászgéppár, amelynek a földközeli utazó sebességesen 340 km/h körüli sebesség volt, tehát még ez ennél is jóval gyorsabb. Tehát lelassult Horthy gépe magyarán kísérő. Még ennél is lejjebb kellett lassulni, és szinte lötyögött a levegőben már a gép, ugye, tehát ez annyira kicsi sebesség, az átesési sebességhez közel, hogy nagyon veszélyes volt, és ráadásul nagyon alacsonyan, tehát 300 méteren voltak. Azt tudjuk, hogy Horthy elkapta a kormányt, és ez okozta az úgynevezett dugóhúzó effektust. Miért kellett ezt a manővert elkezdeni ilyen hirtelen mozdulattal, és ez okozta a tragédiát egyáltalán?
Sokan úgy gondolják, a szemtanúk beszámolói ezt talán megerősítik, hogy Horthy István, pláne mert ez az utolsó bevetése volt, rendkívül precízen akarta ezt a bizonyos előbb említett parancsot teljesíteni, és egy meglehetősen szűk fordulóval próbált elhelyezkedni a felderítő háta mögött a kísérői pozícióban. Ez az a határon való repülés ebben a szituációban, amit sok más esetben, esetleg nagyobb magasságban katasztrófa nélkül átélhetett volna a pilóta, ebben az adott szituációban azonban ez tragédiához vezetett. Ugye néhány hónappal ezelőtt, vagy a baleset előtt a kiképzések során átélt egy hasonló élményt. Ugye az özvegye visszaemlékezéséből tudjuk, hogy azt mondja neki a balesetet, illetve a baleset közeli élményt átélt Horthy István, hogy 4000 méter magasan talán hasonló dugóhúzóba kerül, de ki tudta szedni a gépet. Magyarán az ő sorsát azt becsételte meg, hogy 400 méter magasan volt, magyarán a manőverből ő ki tudott volna jönni, hogyha magasan volt. Több ilyen típusú eset előfordult a héja kiképzés során, pilóták dugóhúzóba estek, és 3-4-500 méternyi magasságvesztés árán ki tudták venni a gépet a dugóhúzóból. A szemtanúk szintén beszámolnak arról, hogy a héja pörgése, tehát a dugóhúzó lelassult, esetleg megállt Horthy baleseténél is, és a mintegy 75 fokos zuhanási szög 45 fokos szögre enyhült. Sokan úgy vélik tehát, hogy a legjobb úton haladt arra, hogy helyrehozza ezt a manővert. Ez nem sikerült neki, 5 óra 7 perckor földhöz csapódott, és mivel tele volt üzemanyaggal a tank, ezért azonnal lángba borult a gép, és ő benne égett. Egyből egy helyszíni vizsgálatot indítottak még 42-ben, amely tudom, a fősői beszélgetés alapján önök alaposnak tartanak, hiába a következő évtizedekben ugye rengeteg összeesküvés elmélet fűződött, azért mert nem találták kielégítőnek ezt a vizsgálati eredményt. Mit állapított meg a 42-es vizsgálat? Mi volt a fő oka a balesetnek? A 42-es helyszíni vizsgálata a repülőgépvezető felelősségét alapította meg. Igazából nekik, ezt hozzáteszem, nem is volt feladatuk például a nem igazán jól kiadott parancs felelősségét, illetve helyességét vizsgálni. Ők a repülőgépvezető viselkedését vizsgálták, és a repülőgép viselkedését, és az kétségtelen tény, hogy a hibát azt Horthy István követte el, tehát az ő hirtelen kormánymozdulata miatt esett dugóhúzóba a gép. De itt ezzel kapcsolatban azért szeretnék elmondani néhány alapvető dolgot, ami talán sokak számára nem tiszta. Attól még, hogy valaki esetleg egy ilyen repüléstechnikai hibát elkövet, az nem azt jelenti, hogy ő nagyon gyenge pilóta lenne, mert a repülő balesetek, sőt katasztrófák mindennaposak voltak. A II. Világháborúban a Magyar Király Honvéd légierő gépeinek a fedélzetén többen haltak meg balesetben, mint ellenséges behatásra, és a balesetek jelentős részét mindig a humán faktor okozza, általában vezetési hiba, bár műszaki hiba is sok volt, főleg az olasz gépekkel. De ez esetben a vizsgálóbizottság a repülőgép roncsai nem talált semmilyen arra utaló jelet, hogy a kormányszervekkel bármi probléma. Tehát nem műszaki hiba volt, állapították meg 70 évvel ezelőtt, de az elmúlt 7 évtized során felmerült bármilyen olyan információ, ami egy kicsit megváltoztatta ennek a jelentésnek a megállapításait? Semmilyen új adat nem került elő. Elképzelések, spekulációk vannak, feltételezéseket lehet megfogalmazni, de olyan új tény, adat, dokumentum vagy hiteles utalás nem került elő, ami megváltoztatná ennek a vizsgálatnak az eredményét. Ugye a Horthy család nem volt elégedett a vizsgálat megállapításával, özvegye a mai napig ragaszkodik ahhoz a verzióhoz, egy összeesküvés elméletnek bizonyulhat, bár nyilván a család máshogy látja ezt, hogy a németek merényletének az áldozata lett a férje, Horthy István. Hogy ő azt mondja, hogy, és idézek az ő memoárjából, hogy egy kijevi 3 napos találkozásukon, közvetlenül a baleset előtt egy német tábornoknak a villájában szálltak meg, ami be volt poloskázva, és valószínűleg a németek kihallgatták ezt a beszélgetést, tudták, hogy mikor megy bevetésre. Horthy egy szemtanú szerint német katonák sürgölöttek a gépek körül rögtön közvetlenül a felszállás előtt, ez is gyanús. Másrészt van egy szemtanú, aki lángokat látott kicsapni a zuhanógépből, és van egy negyedik tényező, hogy jelzőrakétát küldött fel abban a 10 másodpercben Horthy István, ami eléggé különös, a gépet éppen megmenteni balesetbe kerülő embertől. Lehet ezeket száfolni? Igen, most kezdeném ezzel a jelzőrakétával. Ezt igazából egyetlen egy szemtanú állította, a kísért közelfelderítő repülőgépnek a megfigyelője, sem a közelfelderítőgép pilótája, Wagner Zászlós, aki egyébként a legrutinosabb pilóta volt a közvetlenül a balesetet látó pilóták közül, és ő például azt is mondta, hogy ő nem látta ellaposodni a dugóhúzót, ezt csak úgy zárójelbe hozzáteszem, és ő volt az első, aki meg is fogalmazta, hogy egy alacsony sebességgel végrehajtott, túlhúzott forduló miatt esett dugóhúzóba a gép.
Tehát ez csak a Baranyi százados volt, aki ezt állítólag látta a jelzőrakétát, de ez elég valószínűtlen, hogy amikor egy pilóta ugye dugóhúzóban van, és próbálna a gépet kivenni a botkormány a dugózóba, akkor elengedi a botkormányt, és a rakétapisztoly után kapkod. A merénylet kizárható egyébként, hogyha egy másik tényezőt is nézünk? Hát az az igazság, hogy a németek ugye azt csináltak Magyarországgal, amit akartak ebben a szituációban, mert ugye nagyon ügyesen zsaroltak minket, például ugye a csak részben visszaadott Erdéllyel, úgyhogy nem voltak igazán rászorulva arra, hogy ilyen kézzelfogható dolgokhoz nyúljanak, mint hogy megölni a kormányzó helyettest. Igen, 42 nyarán, ugye a történészek szerint ez még kicsit necces érlet, hogy a németeknek nem volt ekkor még érdekük esetleg a kormányzó helyettes meggyilkolása, később talán igen. Még egy érvet hagy hozzak be az összeesküvés elméletek talajáról. Ez egy olyan verzió, mi szerint ittasan szállt a gépbe, hiszen előző nap volt István napi italozás, amiben egyébként az özvegye szerint nem vehetett részt a férje. Vagy nem volt megfelelő fizikai kondícióban 39 évesen, hiszen a 20 éveseknek az ügye a vadászrepülés. A harmadik pedig az, hogy pszichológusok megállapították, hogy vélhetően eszméletét vesztette a dugóhúzóban való zuhanás közben. Ezek cáfolhatók-e? Hivatalos dokumentumok bizonyítják, hogy bár a második magyar hadsereg egyes, főleg front mögötti egységeinél előfordult italozás, a vadászrepülő osztálynál semmilyen ilyenfajta jelenség nem tűnt föl, nem csak Horthy István, a többi pilóta sem ivott, nemhogy bevetéskor, de még szabad idejében sem. Horthy István nagyon pontosan tudta, hogy mint kormányzó helyettes szem előtt van, ezért különösen figyelt a magatartására. Úgyhogy ezt nem hiszem, hogy, és megint csak semmiféle adat nem támasztja alá. Idős volt, nála 10-15 évvel fiatalabb bajtársakkal repült, de azért a magyar vadászrepülő erők parancsnoki kara Szabó Mátyástól Csukás Kálmánig, Heppes Aladárig, ez nagyjából az ő korosztálya volt, tehát önmagában ez nem kizáró tényező. Itt a beszélgetést be kell fejeznünk, hogy itt a magyar repüléstörténet vezetett egy nagy karaktert Horthy István személyében, de talán a magyar politika is, hiszen hogyha ő kormányzó helyettes maradhatott volna, akkor esetleg 44-45-ben Magyarország sorsa és egy másik mederben folyik tovább. Köszönöm szépen a beszélgetést. Kedves nézőink, írjanak nekünk az ősöktere@hírtv.net e-mail címre, és nézzék meg korábbi adásainkat a Hír TV honlapján. Minden adásunk előzetesét a Magyar Nemzet szombati magazinjában olvashatják. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra, találkozunk újra az Ősök terén.